Mai napon a totál térprotézisekről és azok fajtáiról fogok beszélni. A mellékelt képen lehet látni a 4 családját a totál térprotéziseknek, és kezdjük is az elsővel. A CR protézis, mint látható a mellékelt képen, az azt jelenti, hogy a keresztszalag megtartó totál térprotézis műtét, amihez viszont nagyon gyakorlott sebész kell, és egy ideális beteg, akinek nincsen jelentős tengelyeltérés a térdébe, valamint a hátsó keresztszalagja épp, hiszen azért keresztszalag megtartó ez a műtét, mert a hátsó keresztszalagot a protézis beültetés során nem bántjuk. Ez a műtét nagyon jó eredményeket hoz a megfelelően kiválasztott betegekben, de hogyha, mint a nálam járt idős nőbetegnél láttam, nem megfelelő indikációval kerül elvégzésre, akkor a beteg nem elégedett a protézissel, hiszen egy idős betegnél a hátsó keresztszalag feltétlenül már nem tudja azt a funkciót betölteni, mint amit szeretne, vagy kellett volna korábban, és ha egy CR protézis kap, akkor az összes stabilizáló funkció azon a részen erre a betegszalagra hárul, és a beteg nem lesz elégedett az eredménnyel. A PS, a hátsó keresztszalag feláldozó típusú protézis, mint a mellékelt képen mutatom, az, mint a neve is mutatja, a műtét során eltávolítjuk a hátsó nem jól működő keresztszalagot, és azt a protézis fogja pótolni. Ehhez nem kell annyira tűpontos technika, mint egy CR protézisnél, sokkal szélesebb betegkörnek alkalmazható, és a 10 éves utánkövetésnél a betegek szubjektíve nem éreztek különbséget egy jól beértetett, megfelelő indikáció elvégzett CR vagy egy PS protézis műtét között, úgyhogy én azt gondolom, hogy ezek a PS protézisek stabilabban jobb eredményt hoznak nagy átlagban, vannak nem kevés például Angliában dolgozó konzulens, aki csak PS protézist operál. A következő szint a CCK protézisek, ez már egy jóval magasabb iskola, erre akkor van szükség, ha a térd oldalszalagjai nem tartanak, túl nagy a csonthiány, vagy reoperáltunk már egy térdet, magát a térdprotézist kell újraoperálni, ez egy sokkal nehezebb, sokkal összetettebb műtét, nagy sebészgyakorlat kell hozzá, és maga az implantátum is drágább, ezért magán jellegű intézményben ritkábban történik ilyen. A mellékelt képen látható, hogy azért ez már egy komolyabb protézisrendszer. A negyedik szint a rotating hinge, azaz tengely körül forgó protézis, ami már nagyon-nagyon végső esetben kerül csak alkalmazásra, rettenetes csontveszteségnél, hatalmas tengelyeltérésnél, vagy jelentős szalag hiány vagy instabilitás esetén nagyon-nagyon magas sebészutatás szükséges, rendkívül drága az implantátum, tehát ezt gyakorlatilag csak állami intézményben végzik. A következő alkalommal a cementes versus cement nélküli protézisekről fogok beszélni.